teljes dicsőségben lakozó Szent Isten, az te országodban éjjel soha nincsen, sem hold, sem napvilágot köllésben nincsen. Hallgasd meg kérésem, svédj be kegyelmedben, te nagy büntetésed csöndesítsd testemben, nyomorgásim helyett adj örömöt szívemben. Jeles igaz hitvel, mert csak benned bízom, kövöled senkihez es nem támaszkodom, mindenben Krisztusért lám hozzád csak folyamom. Mostan látván azért az én nagy szükségem, és hogy benned vagyon hitöm s reménységem, törüld el síralmát szememnek, én Istenem. Nyabajás árváid es, hogy táplálhassam, juhaid pásztorit, s én ótalmazhassam, neked fogadásim es, híven megadhassam. Uram, add meglátnom árva társomat is, vele barátimat, szegény hazámat is. Elégeld meg, kérlek, sok nyomorgásomat is. Sőt, ezen is utol kérem fölségedet, én szegény hazámban vedd hozzád lölkömet. Az pogányok között nem essed el éltemet. Seregek urának egy bűnös szolgája, az Jézus Krisztusnak gyarló szegény rabja, Szent Lélek Istennek írá ezt egy árvája. Messze napkeletre, Törökország torkában. Székesfehérvár veszéséről való história. Szegény Magyarország, már ha állhatsz lábra, sok romlás miatt, mert gyakran jutsz kárra. Minap is rabság szálla egy fiadra, Székesfehérvár jut a pogányságra. Indul a török a sziget városnak, semmi palánkját, mert nem látá annak. 37 zászlót hamar fölhányának, katonák debbelül töltésre futának. Rémült hajdúság, igen, ilyet vala, Illai András zászlót kapott vala, Batai kapusáncban futott vala, népét bíztatván török megszűnt vala. Lén mind estvéig aznap az ustromlás, 27-szer lén új néptől rohanás, francúzzal elvegy töröktől nagy romlás, mindkét fél-félben lén sok kár és nagy halás. Elfogy a belől szintén vitézlő nép, elszökött s megtolt többire, mint az nép. 400, ha valaki találtaték épp, kapitány lábát meglövék, az sem épp. Tén nagy fogadást ott nekik az basa, szakállát fogá, hogy mind elbocsátja. De török szava, mint ebb ugatása, ezek azt tudák, mint igaz mondása. Hitötlen most is, mindig igaz vala,
Monostor bástyát mind ellette vala, had nagyobb gondot nem viselnek vala. Közné bástyárul ellézegett vala, mind így veszének többi tézlő népek, oly puszta helben kik emberkedének. Csuda sőt inkább az mit mivel ének, hogy egy hétig is benne lehetének. Ezőr 600-ban s 3 esztendőben, a tenger mellett ezt írák versekben, egy katona rab szomorú kedvében. Kifejérvárért most is van nagy nyűgben. Szent Isten, ne hadd szegényt ott veszésben. Vég és kezdet nekül levő Isten Krisztus, igaz élő kút fű, üdvözítő Jézus. Hozzád fölkiáltok, mert lölköm igen bús, te ostorod miatt vagyok talpig koldus. Téged, mert én vallak kegyes Istenömnek, szent atyádnál értemes esedezőnek. Irgalmasságodban mindent bevevőnek, s kik hitből kiáltnak, s megsegítőjöknek. Reád azért én is csak hagyom magamat, ne nézd gyarló hütöm, s benned vallásomat. Könyörülj, végezd el rajtam nagy próbádat, és távoztasd már el szörnyű rabságomat. Ezerszer, mert benned több zsidó hit volna, így büdös tömlöcben, mint én lettek volna. Tömlöcben hozzájok, ha bémentél volna, néked így szép szóval könyörgöttek volna. Ne hagyj, édes Jézus, Dávid király fia, könyörülj mi rajtunk, örök Isten fia. Nékik mondtad volna, no, sok atyám fia, higgyetek, s távozik rabsátok nagy kénya. Csoda, ó, mely öröm szállná én szívem is, így kegyes válaszod, ha hallhatnám én is. Jövel azért, Uram, vigasztalj engem is, s kérlek, könnyebbésd meg keserűségem is. Szégyenelvén látod, miért járom ez várast, holott én nem szoktam vala az koldulást. Egy kis oszporáért töröknek az áldást, nem örömöst mondom, szerencse kívánást. Segíts kérlek, ne hagyj, mert téged imádlak, a Szent Háromságban egy Istennek vallak. Szabadítatómnak rabságomból mondlak, teljes igaz hűből Uramnak kiáltlak. No, mindannyian azért, ó köröstény rabok, kik Krisztus nevéért mostan nyomorogtok. Mint megölő juhok, pogány kézben vattok, szívetek, lölkötök, ennek ajánljátok.
áldassál, Úr Jézus, azért mindörökké, és ne késsél immár, mert vagy szegényeké. S te késd fogadásod, hogy vagy az híveké, azért dicsértessél örökkön örökké. Búval virágozó, rót sötét tömlöcben, Nándor fejér várnak kietlen bikrészében. Írták 1603 esztendőben, írá egy katonarab Kalodán ültében. Istenem, szent szömeidet reám, kérlek, elégeld meg nyomorgásim, s térj hozzám, tagaim fájdalmán és lölköm síralmán, könyörülj óhajtásán. Reám, mert szállanak te nagy erős ostorim, méltó bűneimért és nagy kemény haragid. Nagy nehéz vasakban, rút sötét tömlöcben vetének igazságid. Csak egy punktnyit semmit nem mívelsz te ok nekül. Az én rabságom is vallomban fölséget ül. Én sok bűneimért, kit méltán rám adtál, ne vesznék el lölköstül. Uram, Uram, azért szent seregeknek, Ura, te benned vízóknak kegyes, irgalmas Atya, te kénys reám mégis, mert keserűségnek lád, bajok nyomorult fia. Vallom, bűnösb senki nincs világon nálamnál, nagyobb terhet ez föld nem visel rútságimnál, de hogy irgalmas vagy, azért benned bízom, tudván nincs jobb náladnál. Holott az koldusnál sokkal nyomorult vagyok, mert napvilágban is ritkán én részes vagyok. Tengert az egeknél hamarébb meglátom, minémű Helen vagyok. Alamizsnáimmal szegényt nem segíthetem, ha nekem is más ad, mert csak akkor ehetem. Bútúr és bánattól, sok gondolkodástól elfáradt minden testem. Jussak hát eszedben, és immár szabadíts meg, hogy hütöm gyümölcsét néked mutathassam meg. Ha nem szolgállak téged, nem dicsérlek, ennél is jobban verj meg. Isten vagy te, s tudom, igaz szent ígéreted, soha nem változik az te szent feleleted, melyhöz támaszkodván elejétől fogva szabadultak híveid.
élsz nagy reménységgel, azért én már megnyugszom. Keserves rabságul szabadságomat várom, mindaz velem levő nyomorult rabokval, melyet hiszem meglátom. 1604 esztendőben ezt írám, hogy szabadulásom az Úristenre hagyám. Keserves nótával egy magyar toronyban, tenger mellett dúdolám. Csak ments meg, más vesződdel bár sújtál meg. Lölköm, kérlek, hogy csak tartsd meg. Én, uram, kérlek, hát ne hagyj, szabadulást es immár adj, beszedelemre es ne adj, az bánatban velem ma. És így tőled nem távozom, ha megölsz is benned bízom, szent nevedet mégis áldom. Hagyján testben, ha kínlódom. Keserves lölköm, miért így siránkozol, és elkiggeszkedvén ennyit búslakodol? Kétséges kedvén, hova gondolkodol? Hogy halhatatlan vagy, látom, azt gondolod, s én majd megrothadok, viszont azt is látod. S nagy bűneimnek sokaságát számlálod. Ezekért bánkódván ennyi siralmat látsz, s hogy nyomorúságban tőlem zúgolódást látsz, félvén Istentől nagyobb büntetést vársz. Hiszem is az Istent, oly kegyesnek lenni, bűneim Krisztusért nekem megengedni. Nagy hatalmát és erre hiszem lenni. Az zöngő szólás bennem, mert tűle van, szömöm fényessége ő hatalmát túl van. Füleim hallása ajándékjából van. A
szép virágok is, nézem, miként lesznek. Az fekete földből, mely szép lassan jűnek. Csuda szép formákra, s ábrázatra lesznek. Az termőfákról is, hogyha gondolkodom, mesztelenül lenni télben őket látom. Tavasszal is még len, mely szépek csodálom. Mert szép virágokval öltözve láttatnak, azután gyümölcsöt, jó vízűket hoznak, kiket magukból nem tudom, hogy adnak. És noha ezt testben igaz, majd megrothadok, de ítélet napján is még föltámadok. S véled, ó, én lölköm, nézd, miként vígadok. Lássad azért, lölköm, ha illik már bánkódnod, így reménységemért, avagy kell vígadnod. Én azt mondom, inkább kell csak imádkoznod, és az Úristennek csak hálákat adnod. Bérben bíborult szívem, miért háborgatsz, és így nagy keserves boszontásokkal, mire hogy így izgatsz, és hogy te kínzasz, holott így engemet minden tagimban ezentül elfogyatsz, s életemtől megfosztasz. Te mondd, édes hazám, már Isten hozzád, és már s vajon mikor leszen, hogy én is még megtérek te hozzád, s nézhetek reád, kiben marad a elén tőlem mostan egy kedves rúzsa ág, az igaz jó társaság. Az világ végére talán vitetöm, hogy így erős vasakban és láncokban szekérben tétetöm, s útra küldetöm, iszonyú förtelmes fogányok közé tengerre vitetöm, s ott talán megemésztetöm. Felejtsd el, de kérlek, szívem ezeket, és ne gyötörd az nehéz nagy vasaktól megfáradt testemet, szegény lölkömet. Vessed csak az Istenben te hitödet, megsegít tégedet, s megáldja életed. Elég gyötrelemben magam látom vagy, mert igaz hitő társattól és hazádtól elválásban most vagy, és nagy messze vagy. Holott akkor van neked jó kedved, ha hozzá közel vagy, mert ott jó szálláson vagy. Reménységed azért vessed Istenben, és ne hadd el magadat ilyen igen, az keserűségben, adj hálát mindenben, és higgyed, hogy megsegít az Isten igyedben, ki lakik menny égben. Bízzál csak ő fölségében, távozván társától és hazájától,
egy szegény rab, mikor alávitették jó Magyarországul. Hátra nézvén útból, mentében így is putával, szívével, hogy bántaték attól, s az útban írá arról, s Sztambulban es akkor, hogy viteték el, keserves szókval, siralmas beszédvel, búcsúzik ígyen el, és ott válik el. Mondván, na már Isten hozzátok, mert én vitetöm el, de nem hagy az Isten el. Ázsiának földe eluntalak nézni, Európából szömlélni. Mivel megtiltatott én nékem te benned, mint akarnám úgy járni. De mint madárkának résén, kalikának, bánom kell úgy rád nézni. Látom, hogy vagy ékös, heggyel, völgyel díszös, hol lehet örvendetesbb. Tudom, hogy még bejjebb ennél is vagy kedvesbb, s lakóknak édösségös. De Pannóniának földe nekem hasznosbb, volna még békességösbb. Ázsia narancsal, szép öreg citrommal, béves pomagranával, tengeri halakval, aranyszínű borval, bévelkedik sok jókkal. De magyarországi szép piros almákval tartnám én fehér borval. Ázsia földe, s Európának vége, mivel megdicsérjelek. Holott tejjel, s mézzel folysz, és nagy bőséggel, Kánán földhöz ítéllek. De adná, ja Isten, véled elégedvén, többé már ne néznélek. Kik Európának, világharmadának, csak nem közepén vattok. Én pedig az végben, és néha éhezvén, köszöntvén tőlem vattok. Pohártok töltetvén, segítségtek az levén, egyet értem, ígyatok. Sok szép nemös asszony, ifjú, s mind vénasszony, írok sok köszönetöt. Kikben mind méz, s méreg, öröm, keserűség, világosan helyeztetött. Isten megengedje, kedvetek se szegje, soká legyen éltetök. Magyarország, s édes társaság, vajon s mikor láthatlak? Kit jó szabadságért, egy szegény árvájaért,
bizony igen óhajtlak. Ki azért vagy nehéz, s életem végezés, hogy hírrel sem halhatlak. Isten, ki vagy szentség, légy innent kimentség, és innékem segítség. Bennem fölgyűlt kis szöszt, meg ne hadd aludni, ki vagy egy örök fölség. Kiért téged dicsérvén, te néked mondhassam, légyen örök dicsőség. Ezt jó hagymásinak, írá az Kristófnak, kit hívnak Batainak. Régi barátságért megmutatván küldéjjelét akaratjának. Tudván természetit ember szólásának, mondja érte Balázsnak. De csak egészségben, s legyen békességben, mondják őt Salamonnak. Szinán és Ibrahim Bassa idejében lett tatárrablásul való história, és a szegény magyar nemzetségnek az időben történt, hallásra iszonyú szörnyű veszedelmeknek rövideden való megírása és versekben előszámlálása. Forgó szélnél forgóbb az emberi élet, mert kit hol síralom és kit öröm követ, melyből mind úr s szegény jeles példát vehet. Hogy egyaránt éltem, mind végig nem lehet. Akarnék itt szólnom nyomorúságinkról, országunkban nemrég történt pusztaságról, édes nemzetinknek szörnyű rablásokról. Aki nem fáradna, vékony elmém abból. Vala 1593-ban Szinán Basa nemrég jöve országunkban, Veszprémet palotát vevé hatalmában. Sok jó vitézt veszte, sok jut a rabságban. Másik esztendőben mindjárást azután, sok török statárral jöve országunkban, a szegény alföld lén itt elsőben kárban. Maga az töröknek valaholdulásban. Még ekkorban vala szegény Erdély frissen, alföld sem rablaték, akkor mind eléppen, de Egervel ége vesze szörnyűképpen. Kirül többet szólok alább énekemben. Hága följebb Basa, Győrben megakada, két várat mentében csak hamar fölráza, harmadikhoz tatár ostorokvany sújta. Ott pusztán hagyaték, török belé szálla. Azon megröttene egész Németország, mind futni indula a szegény magyarság, elfelejtvén vala nálunk tánc s mulatság. Mert elkéletűrönk az jó oltalomság. Rútul elrablaték akkor sár két fele,
vértes, bakony alsó és az felső része, sokorú kétfele és pápa vidéke, jó rába közvesze és kemenes földe. Jeles roppant faluk, s városak égének, csallók özzel együtt, mind füstben kelének, nagy sok ezer rabot tatárok nyerének, édes nemzetünkvel rakodván térének. Írtak 1599-ben az Ibrahim basa vala vezérségben, Duna mellett lassan följöve földönkben, Pest, Svác között leve megtelepedésben. Ottan száguldának, az földet ellepék, az sok szegénységet inkább, mint föllelék, Trincsénig, Csejtéig falukat égeték, iszonyú rablással az országot veszték. De mint fülekig is jargalván érének, sok szép nemes asszonyt az útban lelének, futásban mentekben, kocsikon érének, híjastul, fiastul, ki mind rabbá lének. Széles mind az alföld, már elpusztult vala, nyomorult szegénység, ki megmaradt vala, ki mit amott kettő, s hol egy elbút vala. Kecskemétre sokan bolyogtanak vala. Akarsz-e még többet, bár ez se lett volna? Tudom, sok anya most siralmas nem volna, sem annyi jó asszony árván most nem volna, és sok az rabságban, mint én, nem jajgatna. Ezeket szömömmel, higgyed, én jól láttam, hogy Törökországban vélek hozattattam. Noha sok csöncsertű, én is kínban voltam, de látván szegények nem tűrtem, sirattam. Tekints én reám és én édes Istenem, adjad, hogy már jussak egy úrnak eszében, rajtam könyörülvén szabadítson innen. Kiért én szolgálnám halálomig híven? Sőt, lakásom most hol, ki akarod tudni? Egy magas toronyban, kit nehéz hid lakni, Konstantinápolyhoz két olasz mérföldnyi, az fekete tengerparton megláthatni. 5 héján 100 grádis fogra kell fel belemenni. Írám 1600 s 3 esztendőben, hogy aláhozatám nagy keserűségben, látván nemzetségem juta ez eszemben, minden töröknek, hogy jutott keresztjénben. Kiket az én szívem sirata jöttömben, legyen Isten hozzád, ki vagy békességben.
Lássuk nyomorultak, mit mond Jézus sirák, kik háborúságban magokat találják. És én velem együtt most azt ott gázolják, ez bölcs mondásával magok vigasztalják. Édes fiam, úgy mond, figyelmez én szómra, magadat kiadod isteni szolgálatra. Köröztjén életre, s az jó igazságra, szöksék, magad készítsd mindjárt az próbára. Gyorson, mert reátszál sokféle kísértet, s téged megkörnyékez sok háború élet. Betegség, hol rabság, gyakran szegény élet, és sok különféle szomorú kísértet. Igen, álhatatos, de mindezekben légy, mint ingadozónád, díbolgó úgy ne légy, hanem erős hitvel fölfegyverkezvén légy, mert Isten hütödben próbál, hogy bátrabb légy. Semmit köröztjének, hát mi is ne féljünk, kik háborúságban, stömlöcben kesergünk, és nyomorúságot, sok kínokat nyelünk, de higgyünk Istenben, és megsegítetünk. Ember azért ki vagy az háborúságban, és nagy gyakran forgasz az nyomorúságban. Csak légy az Istenhöz te hálaadásban, hidd bizonnyal bévesz irgalmasságában. Én, Uram Istenem, segélj mindezekre, hogy szent a te neved, nézd tömlöc fenékre. Te benned bízókat juttas már örömre, s nyomorult rabságból a szabad életre. Magát az Vatai Ferenc így bíztatá, hogy erős rabságát bűneiért találá. Mindenekben igyét Istenre támasztá, 1604-ben tenger mellett írá. Mikor tisztül az fekete tornyot bírá. Család 1600, s véled más két számzás, ó, átkozott esztendő. Lám, csak én káromra, s nyomorúságomra jöttél volt hízelkedő. De én Istenömnek nem tűröm, Uramnak s rád panaszlok rossz idő. Lehet elsőben nekem szerelmesen mutatád be magadat, egy szép ajándékval, drága jó áldással nyújtád akaratodat. De hitetlen voltál, mert 10 holnap tartál véle, s elvéd társamat. Írt sok bánat én, tesének könyveim, viselék nagy fájdalmat.
de mégis tégedet nem szidogatálak, úgy megtűrém magamat, remélvén, hogy megszállsz, és tőled el nem hánysz, megvigasztalod búmat. De ha igaz volnál, s tökéletes volnál, mondanád, mi bűnömért így rám haragudtál, s igen, agyarkodtál az én jámborságomért. De csak álnok módon látom, mordáj módon ítélsz, nem igazságért. Bár úgy szabaduljak, s valaha viduljak, hogy így bosszúsági mért. Hogyha véled bírnék, mindjárt rád támadnék, így nagy kárvallási mért. Mert igen búsultam, s reád haragudtam két kenyeres társamért. Fülej azért, bátor, én is tudom, Lator, ellened mit míveljek, mert az gondolatom, az plöngérre írom neved, hogy ismerjenek, és tégedet minden szidalmazzon, bökjön, s hazugnak ítéljenek. És ígyen kitöltöm rajtad mérgösségöm, mert akaratod, látom az, ugyan ne éljek, s többet ne örüljek. De nem rajtad áll, tudom, és nem félek tőled, s nem gondolok véled, mert Isten én pajzsom. Ezt az ki följegyzi, s szónként egyben szedi, írá ez papírusra. Ne véld, szintén bolond, de megnyomta nagy gond, s agg csak az szabadságra. Azért siralmas ő, s bánatos szívő ő, nincs gondja az adakra, avagy az pohárokra. Áldott Filemile, így nagy énekelve, hogy jutál most ide. Holott lám hazámban, harmad Szent György hóban valál, s mi hoza ide? S ott szólván kertemben, rúzsa ágak közben, ki az, ki külde ide? Így nagy messze földre, s tengernek szélire, hogy tudtál ide jűni? S csodálom látván, víg vagy a szfák ágán, s kedved van énekelni. S nem penik fogságban, mint engöm, sok láncban hoztak, s győztél röpülni. Talán csak ez órán, emesz Ciprus ágán, kezdéd el énekedet. Mert mind azóta is nem hallottam szód is, sem láttam szömélyedet. Mióta hazámtól elváltam, végságtól, s most indít át szívemet. Azért, hogyha te vagy, s értem fáradva vagy, nagy munkádat köszönöm. Jó akaratodat, vigasztalásodat elég jó néven veszem. De azt te jüttödön,
hangas éneködön, nincsen semmi örömöm. Mert felettem bala, s most vetettem bala, szívem bűl bánatimat. Én édes hazámat, jó szabadságomat és szerelmes árvámat. De meg fölfordítád, s újobban indítád szóddal régi nagy búmat. Mert eszembe jut a szódrul házam tája, ott való éneklésed. Szép piros hajnalban, nyugodván ágyamban hallik val a zöngésed. Én ablakom alatt, mint ez torony alatt, így val a pöcsögésed. És miként te mostan röbdecsölsz a szfákon, valék én is így kedvel. S én kedves társommal, kedvemre egymással járok vala örömmel. Hegedű zöngésvel, mint szód íj énekvel, élek vala víg szívvel. De íme most látod, s mindennek mondhatod, hol vagyon nyomorgásom. S nagy vasrudak által, erős ablak által vagyon vélet szólásom. Ez magas toronyban, erős sötét házban, csak ez ablak világom. Azért jó madárka, menjél inkább haza, mert jó híd itt lakni. És ha Isten adja, fejem szabadítja, meg akarom hálálni. Értem fáradtságod, s te jó akaratod, otthon jobban köszönni. Az vagy talán inkább itt való vagy, nyilván s nem onnan hazol jöttél. De csak én szememnek tetszik bús szívemnek, hogy kertemből röpöltél. Holott szód szintén oly, s harsánságod is oly, s nem itt valónak tetszel. Lám, mert az emberök, s asszonyok, gyermekök ide nem ugyan szólnak. Mint az én földemben, különb öltözetben, más erkölcsben is vadnak. Halak, sok gyümölcsfák, nem olyak, nagy sokak, tók is nagyobbak vadnak. Ám-e de nézhetsz-e, s inkább tekinthetsz-e, bizony én megcsaladtam. Mert mindez világban egy szólástok vagyon néktek, s azt én nem tudtam. Úristen, ó bizony, nagy bumban és ihon, talán megbolondultam. Huszonnegyedik ének, mely a magyar nemzetségnek nyomorult, múlt és jelen való állapotját traktálja. Áldott magyar nemzet, kevés maradékja, régen Európának kivalált csillagja, avagy ez világnak tükörös zászlója. Az jó tisztességes hírnek kívánója. Szolgálatom néked örökké ajánlom, ne bánt néhány versöm, hogy te néked mondom, édes nemzetségöm, mert romlásod szánom. Siratom szerencsét, hogy semmit nem látom.
régi hatalmadat, mert hogyha gondolom, viszont nagy romlásod, eszembe forgatom, múlt száz esztendő közt kár ittul írtózom, s jövendőtül kétszer inkább iszonyozom. Nincs sem Ázsiában, sem az Afrikában, egész Európában, sőt mindez világban, mely nemzetség volna nagyobb nyomorgásban, s mostan, mint te, környül ilyen zűrzavarban. Már csak jó nádas differenc közted vala, kinek ifjúságtól fogva még fenn vala, vitéz híres neve minden koron vala, ujjal senkire já nem mutathat vala. De íme az kegyes és hatalmas Isten, kinek hatalmában vagyon és áll minden, minap ez világból kivevé, ne éljen több út és életben, én már ne szenvedjen. De édes nemzetség, kérlek fogad szómat, ne nézd az én gyarló tudatlanságomat, hanem tanácsomban jó igazságomat, s bizonnyal megláthat jövendő hasznodat. Alázzad meg magad, s jobbítsd életedet, s kövesd meg szépen azt te istenedet, vedd eszedbe magad, utáld bűneidet, s hozzád tér az Isten, ha látja tértedet. Íme szép úrfiak lám közötted nőnek, őszi tavasziak majdan felcsördülnek, egyszer ennyien alig közted nem lelettek, Isten igéjében csak neveltessenek. Némelyik olyan lesz, mint egy kinizsipál, bátran, mint Bátor István némely feláll, s ki jó hunyadikén ellenségre talál, mint az éh oroszlán, prédát úgy haigál. Így cselekedhetik az fölséges Isten, a szívében hazát söpör neki minden, életét jobbítván és fejet hajt szépen. Hazánkban bészállít bennünk is még enten. Isten nevelt kérlek az ifjú urakat, hogy követhessék mind ő vitéz atyokat, kiknek még felnőnek ő tutorságokat. Battyányi Sturzónak adom oltalmokat. 1604-ben írám ez néhány szókat. Kelet, ki mindeneknek vagy gyönyörű élet, mert megvigasztal mindent friss szellet, jó szaggal harmat rózsákat is illet. Az nap is látom, szebben már fénylik, s meleg esők ül szépen minden nyílik. Egy völgy virággal, széllyel tündöklik, kedves verseket madarak éneklik. Kiki már társát köztök találta, s ki pedig nem is magát reászánta. Hogy társat keres, azt ott gondolta,
mert már örömnek minden magát adta. A tenger mellett egy torony ablakán látám madarak, hogy vadnak fa ágán, és örvendőznek virágok szagán, traktálnak csvígak egymás házasságán. Kit én, hogy láték, juték annyira, hogy csak nem adnám magam az halálra. Lám csak mondám, én az nagy búra lettem volt, soha már nem érek jóra. De jó kikelet, te benned nincsen, én nékem részem, mert megvert az Isten. Bútúr elfogyok, hol vagyok szinten, már ne látnálak regnálni így szépen. Az vagy egy kicsiny kedvességben volna részem, már csak meleg szellődben. Vagy egy tenyérnyi napfényt testemben éreznék rajtam a szép berőfényben. Vagy több jó voltod, én nem kívánnám, szép zöld fák alatt csak egyet alhatnám. Az én társomat ott találhatnám, sok kín vallásim, s neki panaszolhatnám. Ő hű szavával tudom béhína, házában ennem s innom mindjárt hozna, kamorájában nyugodnom adna, mint előbb hozám, maga is holdulna. Az, kivel én is osztán vigadnék, s mint az madarak, sokkal vígabb lennék. Ach, mely hálákat Istennek adnék, ha így jó üdőt valaha érhetnék. Isten, Szent Isten, könyörülj rajtam, s adjad meglátnom azt, kit otthon hagytam. Méle szent neved, hogy én áldhassam, szép kikeletben én is részem lássam. Egy szegény lélek esztet énekli, Sitkei Györgynének ajándékon küldé. Nagy fohászkodva az Istent kéri, mi haszna élte, soha ne gyötörné. Tenger mellett egy árnyék széken szerzi, hogy madarakat az ablakról nézi. Egy kietlenben, minap jártomban, menék egy hegyre, mert valék nagy búban. S vigyázok széjjel gondolatomban, hallok szózatot egy völgyre azonban. Odébb de menék, s látott egy dámbad, elnéha-néha oly nagyokat révad. Azért az erdő olyakat hangad, s az földön fekszik, sohova nem halad. S jobban tekintén, hát egy nagy csapda szegény lábait erősen megkapta, s ugyan régult, ahogy fogva tartja, verteng verődik, mint csak az az kínja. Szintén elvágyott, s magát elhatta, széles szarvait az földre hajtotta. Ugyan megesik a szívem rajta, keserves panaszt, s hallám, hogy így nyújta. Íme most vagyok,
halálnak fia, mert nem könnyebbű rabságom nagy kínja. És elfeledett sok atyám fia, nincs ki gondomat, én nékem forogja. De kivált éppen kesergésimet, ez szomorítja én vallott fejemet, hogy az én társam nagy szerelmemet elfelejtette véle jó tettömet, s egy céduláját ő szerelmében nékem nem írja az ő hűségében. Kivel szívemet ez gyötrelmemben, ő vigasztalna keserőségimben. Az vagy ne talán így nagy esetem, meg nem értette szerencsétlenségem. Mert hűségében nem kételkedem, hogy vérével is megváltná életem. Ezt az ki írá gondolatjában, Batai néna küldé ajándékban. Kéri, fejtse meg okosságában, írja válaszát egy kis cédulában. Finis sapientibus satis. Gyötrelm elölkömnek, síralma szömömnek, éme újabb érkezék. Szívem gondolati, átkozott ösztöni, mert kedvem meg elűzék. Kik seves tűzképpen sújtalnak, lángképpen, hogy ne élnék, azt szerzék. Ó, seregek ura, császárok császára, mire ígyen hagyál el? S bézárván kapudat, azt te szent orcádat fordítád előlem el. Nagy sok óhajtásra, s adál nyavajákra, és örömöm vevéd el. Igaz magam mondom, s mindenek közt vallom, hogy ellened vétköztem. Fölséges nevedet, szent istenségedet, mint kellött nem tiszteltem. Kiért méltóképpen, az büntetést éppen, s haragod érdemlettem. De bánom, siratom, s óhajtván zokogom utálatosságimat. Földre leborulván, magam megalázván szégyenlöm rúdságimat. Azért én Istenöm, bocsásd meg én bűnöm, könnyebb és fájdalmimat. Az vagy, Uram, ha az, szent akaratod az, csak gyötörjez világon. Mesd el életemnek vonalát, időmnek, ne kínlódjam inkábbon. És szent lölköd adván, végig bennem tartván, segély végső órámon. Hogy mikor az Krisztus, eljön a szép Jézus, az Jozafát völgyére. Roppant seregvel, trombit az öngéssel, majdan az ítéletre. Akkor megváltómnak, nézhessek Uramnak ott, vígan szent szűnére. Néked be engömet, mutassa a lölkömet, mint szerelmes atyának.
hol szent neved áldjam, s örökké nyugodjam keblében Ábrahámnak. S így ez rossz világnak, sok gondolatoknak, legyen vége kínomnak. Mikoron a szekszárdi alibék felől oly hírem jött vala, hogy nem akarná értem adni római császár öccse Mátyás herceg. Akkor beri bánatomról írtam bala ezt Nándorfehérvárban, az alibék házában.